A videót a notebook.hu támogatta. Szevasztok, hello, itt vagyunk a következő részben. Minden rendben van. Jó, szóval, hogy nyugodjunk meg. Nem történt semmi olyan dolog, ami... Ajaj, ott egy rendőr, ugye nincs nálunk semmi. Aha, nincs. Jaj, már megáll mindjárt a rendőr. Szóval, hogy meg kell nyugodni, nincs itt semmi látnivaló, nem történt semmi. Megyünk. Most 3 vagy 4 napig üzleti úton voltam. Úgyhogy addig nem tartózkodtam a városban. Tehát ennek a fék, ez borzasztó lett. Mi lett ezzel? Szóval most megyünk a csontoskárba, reménykedve abban, hogy Rachel-t ott találjuk. Ugyanis ő eléggé sokat dolgozik, úgyhogy kéne vele beszélni, hogy mizu van, és nézd meg, kikurulunk az útra, basszus. Borzasztó a fék ebben az autóban. Megy egy rendőr előttünk. Na, úgyhogy zsa oda, és akkor beszélünk vele, hogy mizuka, mert hát eléggé megfogyatkoztak az autók, amik nála voltak, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mennyit adott el. Azt a rohadt teget, de nem áll meg ez a szar. Mi történt ezzel? Tök jó volt. Elcsesződött az irányítása. Azt a mindenségit. Ja Istenem, na mindegy, megérkeztünk. Ezt kikérdezzük, hogy mi újság van. Bejövünk most itt szépen hátul. Nyíljál már ki. De bejövök, hallod. Ajaj. Elméletileg itt lesz fent. Ja Istenem, ez a lépcső. Igen. Rachel. Hát hellóka. Tikasz. Hello, hello. Na, mizu? Hol minden oké. Hogy leültél ide? Kell várni. Hát én ilyen kis türelmesen várakozom. 7 percnél többet nem. 7 percnél nem késem többet. Az pont elég. Na, mizu? Mi volt itt a hétvégén, amíg nem voltam? Káosz? Nagyon sok, teljes katarzis volt. Na. Nem, hát igazából az üzlet az nagyon jól ment. Oké. Okay. Rengeteg autót eladtam. Melyikeket adtad el? Hú, várjál csak. Várjál, jól, néztem a kis mobilomba. Várjál, okay. Mert oda van felírva. Ezt kell, hogy felírja. No, hát eladtam az Albanit. Albany Emperort, igen. Yes. Eladtam a Chevyt. Milyen Chevyt? Az a fehér kis Chevy volt. Chevy, mit volt az. Eladtam a Dodge-ot. Oké. Okay. Eladtam, várjál, a Reginát is. A Reginát is, igen. Igen, meg mondom még, hogy mit. A Benefactort. Azt is eladtam. Ja, azt a Stringling GT-t, vagy mi a jóisten? Az. Ne szívass már, azt sikerült eladni? Mindent azt is. Azt a rohadt teget. Hát te nagyon komoly van toltad. Figyelj, pörögnie kellett. Ja. Nincs pihenő. De hát vettem két autót. Vagy. Ajaj, milyen autókat vettél? Várjál, az is fel van írva. Oké. Fogalmam sincs, hogy kell kimondani, de mondom a második nevét az autónak, ami Voodoo. Uh-huh. Nagyon-nagyon jó áron vettem. Szerintem. Oké. Okay. Megvettem egy Golfot. Ajajajajaj. MK2-tér, baszki. Azzal problémák vannak. Azt nem jól vettem, de majd el fogom adni, mert már arra is megvan az üzletem. Hűha! Belehúztál. Igen. Bele. Hát tudod, míg te távol vagy, addig nem állhat meg. Tehát persze, itt hát az nyomni életnek kell a biznisz. Menni kell tovább. Persze. Jöttek az üzenetek, reagáltam, intéztem. Ajajajajaj. Hát jó van, ügyike vagy. Hát most hát, nem tudok. Köszönöm. Nem tudok benne csalódni egyszerűen. Ja, igen, de emellett volt még egy kis affér is. Hát, hogy is kezdjem. Ismételten megpasztaltam a város sötét oldalát. Ajaj. Hát, kiraboltak.
Ja, Istenem. Nem tudom, hogy mit fogunk tudni csinálni, nagyon kellemetlen. De várjál, kik? Mik? Hát nem tudom, hogy kik ők. Ilyen szürke ruhába voltak igazából. Pont akkor is egy vásárlóval voltam, és amúgy egy motort próbáltam ki, na mindegy. Nagyon aranyosak, és mit vittek el? Csak a pénzemet, hál' Istennek. És mennyit? Nem volt szerencsére sok nálam, mert ugye ezt megtanultam, hogy ne legyen sok. Ja, igen, 124 igen. dollárt vittek el. Ja, Istenem. De utána el is engedtek, szóval nem volt semmi fenyegetés, meg semmi ilyen, de... Csak a pénzet függet. Kellett. Igen, igen, a pénzet. Annyira férfias egy nőt meglopni 124 dollárral. Igen, igen, egyébként úgy tett a pasas, aki kirabolt, hogy, mert kérdezte, hogy mennyi van nála, vagy magánál, és akkor mondtam, hogy 124 dollár. Azt mondja, igen. Azt hittem már hirtelen 124 ezer, ó, mondom, annyi pénz nincs is. Amire. Á, Istenem. Úgyhogy, ja, nagyon kis butának néztek, de nem jött össze a tervük. Mondtam, és nem tudod, milyen autó, vagy mivel le voltak Nem tudom, nem tudom. Megmondom őszintén, hogy nagyon lefagytam megint. Ehhez nem igazán vagyok hozzászokva, hogy állandóan. De szürke ruhás ember. Szürke ruhások volt. Jó, szóval, van. Hogyha egyszer látnánk őket, akkor felismernéd őket? Szerintem igen. Jó, oké, akkor ezt tartsd meg ezt az emléket azért mindenképpen. Jó, oké. Aztán volt még egy történés, az úriember, aki megvette a Mustangot, ő meg vissza akarja hozni. Miért akarja visszahozni? Fogalmam sincs. Téged keresett és erőszakosan kérdezgette, hogy te mikor leszel a városban. Mondtam, hogy üzleti úton vagy, szóval... Ajaj. És akkor, de mégis mikor? Nem, mint hogyha nekem, mint alkalmazottnak közöm lenne ahhoz, hogy te mikor, hol vagy, de mégis úgy érezte, hogy én mindent tudok, de mondtam, hogy sajnálom, nem tudok segíteni ilyen információval. Hát jó van majd, hogyha szól, akkor szólj, hogy szólt. Mármint érted? Értem, mindenféleképpen szólok. Hát figyelj, majd áron alul megvesszük tőle, aztán megint eladjuk. Mert az első gondolatom az volt, hogy most ezt remélem nem úgy gondolja, hogy mi szőrénszer visszavesszük ugyanazért de az áron. De valószínűleg ilyesmit gondol, de hát hagyjuk már. De ez már. Nem így működik. Hát nálam ez nem így működik. Jó, azt meg tudjuk, hogy te ugyanarra gondolsz, amire én, úgyhogy... Igen. Nem így fog ez. Jó van, hát majd akkor hozza, hogyha annyira nem kell neki. Igen. Okát nem tudom, nem is kérdeztem. De veled mi újság van? Minden rendben igazából. Látom, hát, levetetted a téli kabátot. Hát most egy kicsit átöltöztem, beleizzadtam egy kicsit abba a téli kabátba, de amúgy... Oh. Szóval minden rendben van, én igazából pont ma reggel még feltöltöttem a boltot is, mert az is eléggé kifogyóban volt, úgyhogy ennyi, de ezen kívül nagyon más nincsen. Nem tudom, hogy esetleg van-e kedved boltot tölteni, avagy nincsen, mert arra is van lehetőség, ha gondolod. Autót is vehetünk, nem tudom, mit szeretnél. Teljesen mindegy. Igazából idő, mint a tenger. Ajaj. Úgyhogy feltölthetjük a boltot is gyorsba, és akkor az már pipa. Jó. Utána meg vehetünk autót. Jó, adom. Amit még akarok kérdezni, igen? Hogy a piszkos anyagiakat ne rendezzük el? Figyelj, azt akkor majd inkább a boltban, mert ott van úgyis az ATM. Oké. És akkor inkább majd ott. Oké. Na, akkor szerintem zúzdázzunk. Mondom, rendben. Reggel töltöttem rajta, de azért hagytam neked finomságokat. Köszi, ami ezt kicsit szeretem. Több pénzt ad, például a telefon feltöltés, azt meghagytam. De ilyen, hát nem tudom most mi van, mert mondom reggel töltöttem, most azért így este fele már nem tudom, hogy mennyi. Jaj, be kéne zárni, mindig elfelejtem. Megtettem, nyugi. Nagyon szuper. Szóval nem tudom miből mennyi van, de majd most megnézzük. Aha, jól van. Aztán akkor veszünk is ma autót, mit szólsz? Kíváncsi vagyok, hogyha már vettél autót, jó, akkor ugye abból nyilván a tied a haszon, viszont akkor kíváncsi vagyok én is arra, hogy te hogyan vásárolsz. De most megyünk egy kocsival, nem? Ja, gyere. Szóval, hogy kíváncsi vagyok, hogy hogyan vásárolsz autót, úgyhogy majd előttem is mindenképpen vásárolsz egy autót.
Azt akkor megnézzük. Íj, veszélyes ez a neon. Ugye, vigyázni kell vele. Júj. Mondjuk megmondom őszintén, elég szar lett ez az autó, jobb volt ennél, nem tudom mi lett vele. Nem tudom. Szar a fék. Nagyon gusztustalan az a neon alatta. Köszönöm szépen. Szívesen. Igazából feketére le akarom festeni az egész autót. Lehet, hogy úgy sokkal szebb lenne, de így a kék autó a piros neonnal érdekes. Ajajaj, hát figyelj, beugrunk ide iszébe, megkérdezzük már, hogy van-e itt tuningos. Legyen egy úgy. Fekete szín, az mit menne rajta? Hát ez úgy már szebb lenne szerintem. De miért ez szeretem? Az autóval, basszus? Nem tudom. Nem fordul. Nézesd meg! Na, Istenem. Persze, hogy nincs itt senki. Jó napot, viszlát! Köszönjük szépen. Azt a rohadt eget. Szóval, akkor megyünk a bóthoz. Mit akartál mondani? Valamit akartál mondani? Ja igen, autó. Megy az autóvásárlás, ami nem lett volna gond. A Golfot rontottam el csak. Azt nagyon nem jól vásároltam meg. Mi történt? Hát... Igen. Hát az úgy volt. Drágábban vetted, mint amennyibe kerül? Nem vettem nem. Drágábban, de nem is éri meg egyébként, szóval. Az okay. A lényeg, hogy van benne tuning, csak... Na mindegy, szóval. Turbó ültetés, felni fényezés és sötétített üvegek vannak rajta. Tök jó. Jól is néz ki, megy is. Tök fasza. Uh-huh. A probléma azzal van, hogy 8000-ért vettem, és 8200 valamennyi a boltban. Érted? Itt rontottam el, mert egy pillanatra elfelejtettem, hogy 8200. Na mindegy, hát mert igen. Igazából lenne valaki, tehát már összeraktam így dolgokat. Uh-huh. Ha még megvan az úriember, de még nem tudom, majd kiderül, ha oda jön a nyitáshoz. Okay. Ő meg el akarja cserélni rá a Harley-át, ami 10 000 dollár újonnan a boltból. Uh-huh. Érted? Érted már a gondolat? Értem. Hát figyelj, én azt mondom, az a tanácsom, hogy örülj, hogyha nem buksz rajta, úgyhogy szerintem, hogyha nem sikerül ez, akkor 8000-ért add el. Azt akartam egyébként kereken 8000-ért eladni, és akkor felejtsük el, ami történt. Igen. De van a ilyen. Másik az viszont nagyon jó vétel volt, arra büszke lennél. Na majd megnézem mindenképpen. Arra nagyon büszke leszel. Fú, na figyelj, az alkalmazásban közben csináltam egy olyan részt, ahol majd tudjuk szépen, be tudod írni, írtam is egy mintát, hogy melyik autót adtad el. Aha, nézem. Pont amiatt csináltam, hogy tudjuk ezt követni, mert most rájöttem, hogy így, hogy több autót eladtál, most kicsit kagyfasz lesz, hogy mit adtál el mennyiért, és hogy mennyi igen. Az összeg, de ki fogjuk most számolni. Mondjuk én külön felirogattam mindent. Aha, az komoly. Szóval, ha érdekel, akkor levezetem most neked. Oké, megnézem a jutalékokat, mit szólsz. Jó, azt is levezettem, de tök jó, hogyha te nézed, és akkor beszarok. Én látom, hogy jól írtam el. Na, szóval, igen. Kezdjük akkor az Albaninál, ugye, ami amúgy nem is volt fent, vagy már nincs fent, vagy nem tudom, igen. A izéba. 1006 helyett 1500-ért adtam. Oké. Oké, egy valamit hadd mondjak. Következőre abból ne engedj. Tudom, viszont annyira nagyon-nagyon-nagyon lelkes volt, és akkor annyira sokat sem. Írt. Tudom, és ezt én úgy gondoltam, hogy akkor inkább a sajátomból. De ja nem, mindegy. dehogy is, csak annyira... soha. Ezt nem szabad, mert el fogja vinni egy másik ember is. Ne vedd a szívedre ezeket a dolgokat. Jó, ez, nyilván, ez biznisz. Persze. Nem szabad, értem. mert akkor másnak is mondják, hogy csináld ezt, aztán izé. Aha, jó, oké. Chevy, a fehér, igen. Tudod, 2008. Benefaktor. A Benefaktor. 17 000. Azt a mindenségit. Regina. Igen, a Regina... 1008. De jó, hogy mindent így felírtál. És a Dodge az meg 10 000 kereken. És nagyon ez összesen vagy. 32 600 Jesus dollár. Amit eladtam. Mindenségit. És ezt egyetlen egy nap alatt.
Mondjuk rosszul számoltad ki, de igen. Miért? Nem már! De, na de, jó, de. Ezt leellenőrzem. Ellenőrizd le. De most, hogyha leellenőrzöd és nem annyi, akkor nagyon beégek, de szerintem igen. Nem mondom, hogy nem izgulok, hogy most nem reménykedem, hogy te fogsz beégni. Na? Nem, mert én égtem be 33001. Tobi bácsi, figyel, résem van. Várjál, szerintem a izét hagytam ki belőle. Igen. Igen, nem adtam hozzá az Albanit, és csak annak az... Ájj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 j
néz ki a dolog? Tehát volt egyszer a Dodge, ami 1000 dollár, Regina 550, Benefactor 2000, az 3550, Albany 500, tehát 4050 dollár, jól mondom? Várj egy kicsit, nézem! Ja, én ezt fejbe számoltam. Jó, azt én elengedtem a fejben számolást. 4850. Akkor én mit számoltam? Van egyszer... Na? Annyira kiegészítjük egymást. Na, szerintem. Igen, még voltak, akkor várj, mondjad. Van az 500 dolláros jutalék, az 500 a... Albany. Igen, van a 800-as. Na, olyat nem látok. Hogy nem látod? Ja, Capriszt is eladod? Eladtad? Várjál már, milyen 800-at láttam? Azért kérdeztem, mert Capriszt ezt már régebben eladtad. Vagy nem? A Chevy! Chevrolet, igen. Azt most adtam el, a Chevy. Ja, hogy azt is most adtad el. Hát, okay. De miről beszéltünk, hát? Lehet, hogy én a Caprice-t a Chevy-vel keverem már, mint nekem a Chevy, a Caprice az Caprice, neked meg a Caprice az a Chevy. Nekem mindegy. Chevy, igen. Oké, várjál akkor. Valaz a 800-as. Oké, tehát akkor 1003. A Regina az 550. Várjál, én nem onnan nézem, én máshogy számolok. Én úgy számolok, yeah. Hogy 3003, 3850, 4850. Igen, ezt mondtam én is. Oké. Azt kéne nekünk kivonni. Ne. Mínusz 4850. Ugye? Azt kell kivonnunk, és akkor az azt jelenti, hogy 28250. Ha jól számolok. Én már nem emlékszem, 33001 volt, azt hiszem. 28250, igen, mert a 33001-ből kell a 4000. Ja, 33000, jó, igen. Azt a mindenit, basszus. Csináltál mzsét. Na, szuper, akkor én lepattintom a számlámról azt a pénzt. Ó, jaj, olyan szar lehet egyébként, látsz a számládon ennyi pénzt, és akkor ezt le kell pattintani. És utána újra csóró leszek, igen. Na jó, de vettél már két autót, baszki. Akkor is. Mennyiért vetted? Az egyiket 8. A másikat, várjál, azt hova írtam, hogy mennyiért vettem. 2007-ért vettem. Azt a rohadt teget. Na kíváncsi vagyok, az mi. Majd megcsekkolom. Kicsit boltozunk, aztán utána akkor nagy bizniszbe csináljuk a dolgokat. És mindketten tudunk autókat venni. Azaz. Köszike. Na, neked a pénzt. Várjál csak, mert nincsen nálam kaja. Gyorsan veszek. Ezt utána bedobáljuk. Azt mondja, hogy hát mi a szokásos a srácok, így. Hoppa. Jaj, meg gyere egy picit! Veszünk izét is, adásvételit. Na? Átadok neked 5 adásvételit. Ja, tényleg, az kellene az irodába is. Épp azért, és akkor veszek még 5-öt, és akkor lesz 10 nálunk mára. Speciál nálam most így 9 van. Akkor jó, 14 darab lesz, hogy zsírcsi. Látod, milyen okos vagyok, előre látó? Aj, nagyon, hát ezért vagy te a főnök. Hát igen. Na, akkor azt mondja, hogy bedobom gyorsan ezt a zsírt. Ennyi még nem is volt a kártyánk. Okéka. Na, akkor nézzük meg, hogy mit kéne hoznunk.
Annyi, hogy a te kis furgonod, amit kapsz itt, az csak 35 férőhelyes. Az enyém meg egyébként 105, csak mondom. Oké. Úgyhogy, igen. Igazából sok mindent, hála Isten, nem kell. Telefont azt fogsz hozni. Azt mondja, hogy mennyi? És a telefonos fuvarért kapsz 300 dolcsit. Super. Azt mondja, hogy melóka 300, telefon 35. Na, elvileg kint van a meló. Jó, persze tudunk. Ajjajjajj. Na azért csekkúr meg. Adásvétel is 300, az is 300. Nem voltak szimpatikusak azok a kukák? Nem, hát ezek fém kukák, én ezeket nem szeretem. Alright, figyú, nyomnám én a másikat, de inkább neked legyen belőle pénzed. Az majd egy adásvételi kör lesz, azt ennyi, mert amúgy okay. Minden másból, hál' Isten van. Jól van, akkor addig intéz a dolgot. Lesz. Jó van, aztán addig... Aztán majd írok. Megnézem az SMS-eimet, mert jó sokan küldtek mindenfélét. Jó, oké. Hellóka! Hello! Ó, meg egy rádiót szerintem szerválunk. Sőt, lehet most elugrunk rádió. Ja, de ahhoz kell... Ó. Ajajajajajaj. 66 ezer, srácok. Kell vennünk az autókat ezerrel. Közben azért sunyi ránéztem, hogy megy-e a felvétel. Nem tudom, mikorra ér vissza, de gyorsan azért megnézzük már ezt a rádiós témát. Hogy hát, hogyha tudunk addig venni rádiót. Úgy tudom, hogy a másik srácnak itt a boltjában van. Ó, ennyi volt. Az igen! Ezt figyeld, ilyet se láttál még. Mennyi volt? 600 méter? A szomszéd utcába mentem. Baszki. Ez a legízibb 300 dolcsid. Azaz. És nyitottam azt, mert már ott volt 300. Na, remélem most egy jó 10 kilométeres fuvart kapsz. Ez csúnya volt. Pont el akartam ugrani rádióért egyébként. Szép napot. Szép Hello. Napot. Szép napot. Szóval el akartam ugrani rádióért, mondom, veszek már. Aztán pont megjöttél. Én nagyon röhögtem, mikor már megláttam a GPS-en, hogy hova kell menni. Na nézzük akkor az adásvételén is, mennyire fogsz röhögni. Ahol van egy olyan érzésem, hogy annyira nem. Túl sok lenne a jóból. Jaj, de kíváncsi vagyok! Húha! Már fehér jármű jött ki a garázsból. Ajaj. Na nézzük csak. Most ugrik a majom a vízbe. Ez sincs olyan messze. Mennyi? 652 méter. Hát dick. Na jó van. Szép pontatom. Na várjál meg szerintem, ne rohanj sehova. Jó van. Beszarok rajta, ezen a gárén. Na jó, akkor viszont azt már, ja Isten, már megcsináljuk, hogy veszünk fehérjét. Ja, de abban van már 5 nálunk. Ah, Jesus. Veszünk ebből 5-öt, meg veszünk ebből is 5-öt. Ezeket majd bedobáljuk a csontoskárba. Nincs elég pénzem. Shit. Na akkor veszünk még fel. Na most már van. És akkor tényleg van nálunk jó sok cucli. Ezeket be tudjuk dobálni. Csak megnézem már, hogy nincs-e véletlen. 377. Tobitamin. Ó, abból is sok van. Hát akkor nem kell most tényleg semmi. Ja, egyébként ennyit hozott azóta ám. Kivesszük ezt, nem úgy van ám az. És akkor 422-t visszateszünk. Ez most brutális. Hát, de most mondom, fogunk venni autókat, és akkor kicsit megfogyatkozik a dolog. Na háj. Hát én beszarok rajtad. Ez azóta, én rájöttem most ez alatt a 650 méter alatt, mióta megvettem a kondi bérletet, azóta vagyok ilyen gyors. Basszus, én még nem is vettem. Jó a terem? Hát, szomorú. Jó, nagyon. Ó, szítadom. Na, majd akkor elmegyünk gyúrni. Jó, tehát ha minden igaz, akkor jelenleg 3 jármű van nálad, 2 autó és 1 motor, ugye?
Igen. Ami a csontos káros. Igen. Szuper! Jó, akkor igazából mehetünk. És akkor figyelj, innentől, hogyha eladsz egy autót, akkor az eladott autókhoz az a ott látod a mintát, az alapján dobd már be, és akkor faszán átlátunk mindent. Oké. Most úgy csináljuk szerintem, hogy valami egy autót majd én is eladok. Mármint veszünk új autót. Igen? Bocsi, hello, el fogom vinni az összes kólát. Az összes kólát? Igen. Jó, oké, nyugodtan. Hát köszönjük szépen, akkor töltünk még egy kicsit. Jó, rendben. Csak hát szerintem egy kicsit nagyobb probléma, hogy Rachel szépen bebal az ablakomat. Nagyon aranyos. De nem direkt. Jó, oké, nyugodtan. És akkor jó, tényleg köszönjük. Nem lesz. De azért mondom, mert akkor most bezártuk, és akkor én is, meg Rachel is szerintem megyünk egy-egy kört, és akkor visszatöltjük. Jó, rendben. Jaj, hát te, ti viszitek el mindig, hát veletek szoktam bizniszelni mindig. Mindig jönnek ide a zöld autók, aztán egyszer csak elfogynak a kóláim. Igen, csak most nem be. Jó, hát semmi gond igazából, ez legyen a legnagyobb probléma. Szerintem felemeljük egyébként egy kicsit a pénzt. Na hát Rachel-öm, akkor figyú, igazából szerintem osztozni fogunk. Annyi, hogy van 49 kóla, amíg kipakolja a boltba, vagy boltba, a kocsiba, addig menjünk már el rádiót venni, és akkor tudunk közben beszélni, jó? Mert tudok egy boltot, ahol van rádió. És akkor közben majd tudunk egymásról rögni, hogy kinek mennyit kell menni. Remélem neked kell többet. Nagyon aranyos vagy. Én meg remélem, hogy neked. De most szívből remélem. De most mi? Övet kösd be. Ó, az olyan apás volt. Akkor jó. Gyerekülés nincs. Griffin. Jézus, ezért kellett nekem bekötni az övet. Igen. Veszélyes. Oda nézzél, hogy ment azzal a szépval. Ajaj, rendőr valahol. Remélem nem mögöttünk, mert általában egyszer driftelek naponta, de akkor rohadt élet, hogy ott van egy rendőr. Engem mostanában nem igazoltatnak, tök furi. Nem? Pedig már úgy megszoktam, hogy napi nem tudom hányszor. Ajaj. Hát figyelj, igazából engem se szoktak. Egyszer még, amikor nem volt meg a C plusz E jogsim, akkor nyilván igazoltattak és meg is büntettek. Azon kívül nagyjából nem volt. Egyébként hova jó Istenbe megyek? A boltba venni... Igen, csak nem erre van. Hát azt nem tudom, hogy hol van. Te tudod, hogy hol. Hát nem látod a térképet? Jaj, előtted? Ott van előtted is. Hát igen, eléggé ocsmány ez az autó, csak az a bajom, hogy most ez tényleg rohadtul szar. Szar a fék rendszere. És lehet, hogy emiatt el kéne adni. Basszus, de ez jobb volt a rohadt életben. Bevállalod, eladod, Rachel? Persze a szart húzd rám. Korrekt. Ne, egyébként ez nem szar, mert újonnan nem is tudom már mennyi, azt hiszem 10 000 dollár. És ebben, ez meg tele van tuninggal. Igen. És nem kéne sokért, szerintem ilyen 11 000-ért, ha eladjuk, az már nagyon jó. És abból kapsz egy 1000-est, mert amúgy én is 1000-est keresek belőle, meg te is. Mert amúgy 9 000-ért vettem. De tőled megveszik, basszus, szeretik a pofikádat. Rólam ez nem mondható el. Na várjatok. Mennyibe kerülhet egy rádió? Gondolom 50 dollár. Mit tudom én. A nő. 140! Azt a mocskos szarházit, aki ezt beáraszta. Mindjárt egy pillanat. 140 dollárra áraszta. Hát elfből nem kéne itt vennem. Azért az sok. Ó, de szemétség az. Na jó, akkor várjál, mennyit kell levennünk? 180-at leveszünk. De az nem jó. De jó. Már értem a zárazás iránti felháborodást. Ugye? Na parancsolj. Oda, ott azok a számok. Oda kéne beírni azt mondjuk, hogy 618. Egy zöld gomb.
Na jó, van, figyelj, akkor gyorsan elmegyünk megtölteni a kólát, aztán utána pedig... jaj! Barzasztó az autó, nem lehet vele fékezni. Aha, trafi, jó, köszönöm. Mi tempót megy az a kocsi? Egyébként igen, pont azt figyelj. Hallod, már nyomom a... tövig a féket, már nem tudom mióta. Kitapostad a padló lemezet is. A lemezet. Lemezet. Lemezt. Lemezt. Lemezet. Baszket, ez egy szar lett ez az autó. Az igen. Micsoda? Hogy kiraktál? Vagy hogy szállnék ugye? Ki? Ki van rakva a szűröd? Jó, szomorú. Ugye? Kiraktál, mint macskát. De, hogy raktalak. De, hogy... Na. Akkor megnézzük itt a kólát, de akkor elméleti szinten nincs már. Na, figyú. Jaj. Oké, akkor vedd elő megint a izét. Rádiót. Haló, haló, 1-2. Haló. Van-e valaki ezen a frekvencián? Szép jó napokat kívánunk. Csontos Tóbiás a vonalban. Nincs senki, szép jó nap. Jó, hát akkor ez a milyen lesz. Oké. Okay. Na, akkor itt most már tudunk beszélni, bármi van. Oké. Okay. Na, figyú. Mi van akkor? Aha. Na de várjál, kéne valamit még vennünk. Mit kell még vinni a izébe, csontos kárba? Van nálam 5 csonti kóla, 5 csontoszt. Hát visszük a szerződést. Szerződést. Nagyon visszük. Más, nem hiszem. Csak azért, mert szerintem Tobitaminból viszünk. Mert most azt mondja, hogy 50. Hát, ha bár figyelj, feltöltjük. Easy peasy. Mert összesen 40... 93 kólát tudunk hozni. Igen. Jaj, másítozunk. Munkaidőbe. Hát ez kicsúszott. Na. Na, kicsaptam neked. Melót. Ajaj. Faszom, nem ezt akartam mondani. Figyuka? Na. Az autóval állj majd oda félre, léci. Ja, ez zseni. Ó, oh, Istenem. De nagyon kíváncsi vagyok, hogy neked mekkora lesz a távolság. Na akkor neki megint kevés, figyeld meg. Beszarok rajta. Már tudod nekem mi van? Hát igen, igen. Nem rossz. Na neked mennyi? Én először azt akarom, hogy te mondd. 1,5. 849 méter. Hát én beszarok rajtad. Na hello. Istenem. Na, ezt megcsináljuk, aztán most hát tényleg megyünk a csontos kárba. Hát ez ilyen. Hát ez ilyen? Mondtam, hogy rövid lesz a táv, nem hittél nekem. Hát jól jártál vele. Jó, de én 58 darabot hozok, azt lesz ja, kell legyártani. Jó, persze. Hú, de amúgy itt tök laknék, srácok. Milyen fullika ez a hely. Na, felvesszük, zsatarság vissza. Nem mondott komolyan, hogy majdnem leelőztelek, úgyhogy kétszer annyi távról jöttem. Mit jövök mögötted? Nézd meg, ha majdnem beelőzöm. Komolyan? Hát figyelj, azért én már, nekem már nem az első fuvarom. Ugye az el ne üsse. Persze, üsse. Hogy megvárta az úr? Na lesz ezen felül még? Hát nem tudom, valamit még elviszek, vagy 50-et szerintem. 97 van bent összesen. Nyugodtan vigye. Vagy vidd, inkább tegeződjünk szerintem. Tehát nyugodtan vigye. Igen. Csak mondám, hogy mit viszel, mert akkor abból pótlunk. Csak kólát fogok vinni most. Ja jó. Oké, és akkor mennyit? 50-et viszel, vagy mennyit? Hát szerintem 50-et, igen. Jó, akkor még kitart most a készlet. Jó van, köszönjük szépen a nagy tételű vásárlást, és ismét. Na, minden hello. Jót, viszlát. Szép napokat, sziasztok. Hello. Na, hát akkor zsatarság, vadarság. Azaz. De egyébként nem találtam oda, azért voltak problémák. Mármint, hogy oda találtam, csak nem találtam a helyet. Ja. Jó, akkor szerintem legyen az, hogy pakoljuk ki az autókat. Az közben veszünk is autókat, de most azt fogjuk csinálni, hogy először kíváncsi vagyok, megnézem, hogy hogyan vásárolsz autót, aztán utána pedig akár
külön-külön is tudjuk csinálni. Úgy, mint múltkor, teamwork lesz. Annyi, hogy a pénzes témát azt mondjuk majd nyilván én rendezem a urakkal, meg mindenkivel. Pöcső, miért nem tudok itt tankolni? Nem kell. Itt az ajtónál megtankolom. De csak úgy kipattansz az autóból. Igen, igen, igen. Még az ajtót se kell kinyitni. Azt a mindig. Igen. Tulajdonképpen itt az első ajtónál van a tank. Tehát az úgy rendben van. Hát innen hátra folyik. Igen, igen. Hatalmas tankja lehet. Igen. Na jó, van, elég spúr vagyok. Egyből megindult. Csak álljon is meg. Borzasztóan nem áll meg, tehát ebből kilopták a féket, vagy én nem tudom. A múltkor volt ott egy pasas, ő a katalizátorokat lopkodta. De elvitték a rendőrök. Helyes. Figyelj, várjál, mondom, hogyha nyomom a féket, jó? Figyeld. 3, 2, 1, mostantól nyomom. Tökéletes. Zseni. Mindenki meghalna, aki a zebrán közlekedik. Jó, figyelj, igazából te eladtad a remet, úgyhogy ezt is simán el fogod adni. És akkor képzeld el, hogy jelenleg nem lesz a nevemen autó. Nem durva ez egy kicsit? De. És hogy az én nevemen meg egyre több van? Igen, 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 átveszed itt a hatalmat, basszus. Nem, dehogy is, nem. Én csak segítek. Jaj, tényleg, mielőtt megnyitunk. Ja, úgyis kipakolsz, kíváncsi vagyok, milyen autót vettél a olcsón. Hát ez a taxis. Nem tudom. Valakit hozott biztos. Szerintem ne is álljon meg, menjen kopter úr. Ne álljon meg, higgy el, hogy nem teszi jó, hogyha megáll. Menjen tovább, hajtson tovább. Hát ezt a város szabályzatát még át kell rágniuk. Várj, akkor ezzel már be is állunk, mit szólsz? Bent jól néz ki, annyit le kellett volna mosni, de hát tudod, hogy én szarok erre. Azt én szoktam csinálni. Igen, igen, igen. Azt is én szoktam, én tankolok és lemosom. Jó. Hát figyelj, én meg felújítottam ezt a helyet. Ja, csak a lépcső még egy kicsit furi. De hogy álltál be? Seggel? Hát ide jön hátul, azt innen látja. Uram, szerintem ezzel a taxival menjen innen, mert nehogy itt az őrangyalok kilőjék a világűrbe. Rendben, csak kocsit jöttem nézelődni. Hát pont azért mondom, mert magáncélra nem szabad rendben használni ezeket. Nehogyan valakit elvigye önt. Rendben. Azt majd, hogyha nem dolgozik, jöjjön vissza. Rendben, rendben, rendben. Rendben? Akkor viszlát. További szép napot. Viszont. Látjátok, rendes gyerek vagyok én. Nem úgy van az. Ne, hát most... Hoppácska. Még hogy te kondizol. Te is ízve. Ki vagyok? Na, mutatom az egyiket. Oké. Okay. Komoly tesó. Hoppá! Aha. Ezt mennyiért vetted? 2007. És a boltban mennyi? Várjál. 2008? Köcsög. Ez nem ez a D-klasse, vagy mi a neve? Az. Vagy Vodó, vagy mi ez? Ez a Voodoo. Szép jó napot, parancsolja. Azt szeretném kérdezni, hogy nem tudja, hogy esetleg lehetsz-e valahol venni Formustángot, ami nem Formustángot tudja, ami mondjuk van általában a rendőröknek. Hát hogyha a boltban nem lehet, akkor viszont szerintem nem lehet venni. Nem. Yeah. Már néztem autókerbe, ott pedig nem találtam. Hát akkor nem lehet sajnos. Köszönöm szépen. Nincs mit, viszlát. Hát nem nagyon találom, de tudom, hogy jól vettem. 3005. Mi a izéba? Hát az a Vodó, vagy milyen jó isten, nem az a neved. Nézd már meg, itt a izé melletted. Ide mész, és akkor ott ki fogja írni a nevét. Hogy? Ha oda megyek mellé? Ne, menj oda, oda. Gondolj egyet az E betűre. Oda ahhoz az rózsaszín szarhoz. És akkor a garázs kapun láthatod a neveket. Igen, az a neve. Igen, csak amit akkor... küldtél, abban én még annyira nem igazodom ki tök jól. Szóval... Na, tehát 3500 dollár. Na, akkor ugye, hogy jól vettem. Hát...
Figyelj, most ezt... miért? 2007-ért vettem, 3-2-ért simán elviszik. 2000-ért vettem volna én. Max 2002. De figyelj, ahhoz képest, hogy elsőre én olyanokat csináltam, $100 kerestem egy autón, meg ilyesmi. Úgyhogy ügyike vagy. Majd a másik, ha nem leszek, megmutatom azt is, de ezt beviszem már. Okay. Vagy nem, ne vigyem be? Beviszem. Ki? Ne, hát add be nyugodtan. Hát akkor nyisd ki. Hát akkor ki van nyitva? Hát akkor viszem. Hát akkor jó. Jaj, Istenem. Hú, mondjuk ebben mintha lenne valami kis tuning. Külső az biztos van, azt látom. Ugyni! Na, Mizuka? No, ő a másik. Na, ő volt a nem jó vételem. Aha, ez az aranybánya tulajdonképpen. Azaz. Hát nem tudom, én az ilyen tuning mutyi autókat nem szeretem, megmondom őszintén. Hát ez már így alakult. Na jó, és akkor még mi van? Motor van még? Van még egy motor, bent van a Grotti. A motort nem hozzuk ki, a másik kettőt hozzuk ki. Oksa. Tudod, mert múltkor is izé volt, ne? Aki akarja majd megvenni, az majd úgyis látja a katalógusban. Persze. Nézzenek, oda elüti az embert. De hogy is, még volt ott egy hely. Ja, és akkor izé van még ide fel tudsz állni. Aha. Zsír! Milyen színes itt a kavalkád. Te most komolyan seggel állsz be. Hát más, hogy nem tudom. Én nem így álltam volna be. Hát mi? Most hogy álltál be? Hát hogy néz ki most itt minden? Hát hogy álltál ezzel most be ide? Hát szarul, de követtem a példádat. Jaj, hát de onnan jönnek be? Nézd már meg, ott az ajtó, onnan fognak bejönni. Oké, de mennyivel szebb úgy, ahogy én szoktam beállni? Tudod, küldtem már fotót neked. Hát jó, de szerintem ez teljes mértékben rendben van. Na jó, én akkor azt gondolom, hogy becsukom. A garázs kaput, igen, akartam. Azt bezárom. Azt akkor zsatarság, badarság, írd ki, meg írd oda nyugodtan, hogy autó eladás, vagy felvétel is van jelenleg. Minden van. Minden van. Minden is. Minden is van. Itt van a vége, videó vége, nyomjál egy like-ot, thumbs up. Itt van a Sunfield, azt hiszi végre, elkeni az alap száját. Nem érdekel, hogy mit gondolsz, mert nem volt rövid a videó. Inkább menjél, azt osszad meg, mindenkivel, mindenhol. Nekem ez jó, neked ez tetszik, ne tagad most már valljad be. Hogy? Ez lett a number one, a felső polcról kaptad meg. Kövessél Instán, follow, itt lesz neked a zárszó. Lehetsz te Báró, lehetsz te László, csávó, fekete pártó, ey.